Igen, emlékszem a fickóra, de mi a nyavaját akarsz most ezzel? Nem értem, fogalmam sincs, mi bajod van velem. Esküszöm, nem értem, mit akarsz? Arról a kéróról beszélsz a belvárosban? A csajra is emlékszem, kicsit meg kellett puhítanunk. Nem volt szimpatikus neki a bérlő áttelepítési programunk. Aztán egyszer csak betoppantott az idióta krapekja, és elszúrta az egész mókát. Pedig már kezdtük meggyőzni a csajt, de kit érdekel ma már ez az egész? Most mi van? Mit akarsz tőlem? Miért nem nyögöd már ki? Szólalj már meg! Beszélj! Magácska küldte be ezt a fat. Ördög elképedve állt. Ettől izgulsz fel? Tudom, ki vagy. Tudom, bizony. Tudtam, hogy ismerlek valahonnan. Tudtam. De az nem lehetsz. Te kinyilvantál, kidobtuk az ablakon. A halálból nincs visszaút. Te nem lehetsz itt megint. Onnan nem jöhettél vissza. Kicsináltunk téged, egy éve halott vagy. Rég a föld alatt vagy. Megszabáltak a férgek. Az ördög elképedve állt. Érezte, milyen ocsmány a jóság. Érezte, milyen ocsmány a jóság.